Ezen a kis videón a WebGress egy újdonságát, az úgynevezett mozgótesztet fogjuk bemutatni. Kereszteződésekben különböző konfliktus helyzetek, illetve elsőbbségi helyzetek adódnak. A sorrendet kell mindig megállapítani, a színek jelzik értelemszerűen a járművek színét és a sorrendeket. A gombokra kattintva lehet majd a válaszokat megadni. A járművek föl lévő az egeret plusz információkat kaphatunk, az egér lenyomásával újabb plusz információkhoz juthatunk. Ezek néha elég viccesek, nem minden esetben, de sokszor segítséget nyújtanak a megoldáshoz. Hogyha eldöntöttük a tudásunk alapján, hogy mi lesz a helyes sorrend, akkor a megfelelő A, B vagy C vagy D gomb lenyomásával válaszolhatunk. Természetesen ebben az esetben most először egy rossz megoldást fogok kiválasztani. Mint látható téves, megpróbáljuk újra. A jobb kész szabály alapján értelemszerűen a kék jármű haladhat először, majd a sárga, utána a piros, tehát a C válasz lesz a megfelelő. Megnyomom a C gombot, mire föl lejátszódik az esemény, a szabályos áthaladás sorrendje. Ezután választhatok, hogy újra nézem, kilépek, vagy új kérdést kérek. Most ezúttal egy újat fogunk kérni, egy másik szituációt elemzünk. Itt már kicsit bonyolultabb a közlekedési szituáció, motorkerékpár jelképezi ugye a gomboknál a kis motor. A táblát figyelni kell, ugyanúgy a szövegeket, amiket a vezetők gondolnak, ez is itt segítséget nyújthat. Itt ugye úgy tűnik, hogy a piros jármű mehet elsőként, mert ő főútvonalról érkezik, de hát mi majd meglátjuk, nem biztos, hogy az az ideális megoldás, hiszen hogyha megnyomom a D gombot, ahol a piros jármű az első, az bizony egy téves megoldáshoz fog vezetni, mert ez nem helyes, nem tökéletes megoldás. Hiszen ha újból nézzük a dolgot, a piros jármű, illetve a motorkerékpár nincs elsőbbségi helyzetben, ezért ők egyszerre haladhatnak el, mint ahogy itt a képen is látszik. És így tovább lehet folytatni.